Elnök asszony, tisztelt Országgyűlés! Hogyha a megállapodás ratifikációját követően valaki azt mondja önöknek, hogy ez a megállapodás adatvédelmi aggályokat vet fel, akkor kérem, hogy ennek a kifogásnak adjanak helyt. Ez egy igaz, ez egy megalapozott kifogás, mégis azt szeretném kérni az Európai Ügyek Bizottsága nevében mindegyik frakciótól, hogy támogassa a megállapodás kihirdetését 4 röviden összefoglalt pont miatt. Az első, hogy ezt a megállapodást a Magyar Köztársaság 2006 óta ideiglenesen alkalmazza, elmúlt 3 évben semmifajta pragmatikus problémát a megállapodás alkalmazása nem vetett fel. Másodszorra, amennyiben Magyarország nem ratifikálja a megállapodást, akkor ezzel olyan magyar állampolgárokat fogunk megbüntetni, akik Amerikába utaznának, de emiatt ez nehézségeket fog számukra jelenteni. Harmadszorra ígéretünk van az európai intézmények részéről, akik ezt a megállapodást végigtárgyalták, hogy ratifikáció után ismét napirendre kerül Egyesült Államok kormányával a megállapodásnak az újratárgyalása, és pontosan az európai szinten fölmerült adatvédelmi aggályokat kívánják áttárgyalni. Negyedrészt pedig, tisztelt Országgyűlés, az Európai Uniós tagságunkból nem csak jó dolgok vannak, néha vannak kevésbé jó dolgok is. Magyarország megbízta az európai intézményeket azzal, hogy különböző fórumokon járjon el 500 millió európai polgár nevében, és hogyha Magyarország azért, mert nem tetszik neki valami, nem ratifikál egy ilyen megállapodást, ezzel politikailag megvonjuk a bizalmat az európai intézményektől, úgy járnánk el, mint ahogy most Václav Klaus, cseh köztársasági elnök eljár a Lisszaboni megállapodással kapcsolatban. Én azt javaslom, hogy ne így járjunk el, hanem ratifikáljuk a megállapodást, és használjuk ki az összes rendelkezésünkre álló lehetőséget arra, hogy az európai intézményeket arra ösztönözzük, arra szorítsuk rá, hogy a megállapodás kétségkívül meglévő aggályait küszöbölje ki az előttünk álló időszakban. Köszönöm megtisztelő figyelmüket!